Unatkozom. Ti is. Csináljunk. Menjünk valahova. Menjünk besétálni. Hol vagy? Menjünk el Gran Canariára. Hát. Menjünk. Jó. What's wrong with me? Why do I feel like this? I'm going crazy now. Pretty lights, you're in the city of wonder. Ain't gon' play nice. Watch out, you might just go under. Better think twice. The train of thought will be altered. So if you must fall to be wise, your mind can disturb your life. It's like the darkness is the light. Disturb your life. Am I scaring you now? Disturb your life. Ain't used to what you like. Disturb your life. Disturb your life. A reptéren nagyobb volt a nyüzsgés, mint máskor, de a folyamat maradt a régi. Átvettük a jegyünket, keresztet vetettünk a bőröngyeinkre, és elindultunk a tranzitváróba. Can we pretend that airplanes in the night sky like shooting stars? I could really use a wish right now, wish right now, wish right now. Can we pretend that? A Skycourt elkészülte óta nem repültem, úgyhogy már kíváncsi voltam az új váróra. A látvány tekintetében nem ért csalódás. Azt egyébként nem szabad elfelejteni, hogy amikor ezt építették, akkor ez korán sem felelt meg az elvárásoknak. Helyenként beázik, helyenként hiányzik egy-két ajtó, de egyébként az elég szép. Arról van valami információt, hogy kb. Mennyibe kerül az építés? Arról, hogy elég sokáig tartott, és mindig nem sikerült felszámolni a túlhatásokat, tehát amikor bejöttünk, akkor például ott volt ilyen levakolatlan gipszkarton. Igazán volt egyértelmű szemben, hogy hova kell menni. De ez egy impozáns vendégekhez képest. Én annak örülök nagyon, hogy az ételem variáció volt meg. Igen, és elég neves márkák. Meg hát ezt az eddigi reptéren nagyon cikinek tartottam, hogy a felmagasságot megállt 3 méternél, pedig az összes nemzetközi repülőtér az ugye sugallja azt, hogy most ilyen kolosszális esemény fog történni, és az egy ilyen épület van szó. Utána átmentünk a B kapukhoz, ahonnan már látni lehetett a gépünket. Érdekes lehet reptéren dolgozni, egy olyan helyen, ahonnan mindenki más indul vagy érkezik, ami mindenkinek szimbolikus jelentéssel bír. Azért különleges hely a reptér, mert ide csak azok léphetnek be általában, akik utaznak, ugye a személyzet. Tehát ez végül is már egy kiváltságos hely, egy olyasféle VIP klubja a modern időknek. Persze nem ezt az elkülönítést szeretem, hanem a hangulatát, amelyik ebből ered. Miután jól teletömték a gépünket balról kajával, jobbról takarókkal, már szállhattunk is be. Az ominózus folyosó és az ominózus hiányzógép a folyosó végén. És a mozduló lépcső. Itt a gépünk. Felszálltunk a gépre annak ellenére, hogy világosan feltüntették rajta a műszaki állapotát. Üdvözöljük Önöket gépünk fedélzetén! Miután mindenki beszállt és elmondták, mi a teendő, ha a gép egy vulkán lávakürtőjébe csapódik, következett a kedvenc részem. A felszállás. Amikor az ülésbe préselődöm, miközben a turbinák eszméletlen ereje maga után rántja a gépet a levegőbe. Átérzem, a pilóták miért is lettek pilóták.
Ha az ember már eleget repült, az apró házak és a tejszínhabfelhők nem nyűgözik le. Helyette érdekes dolgokat fedezhet fel a gépen. Például, hogy ezeket a matricákat bellóta nem cserélték, a magyar írásban is kiabál a külföldiekkel, egy repülő is lehet rosszul karbantartott, és elgondolkodik, milyen lehet, amikor ezen egy 5 kilós szövetkabát lóg. Sőt, a vacsorát sem úgy fogyasztja el, ahogy elvileg kéne. Részemről külön lázadás volt, hogy te a helyet kávét kértem. És ha az ember néha napján még az ablakon is kinéz, bizony hamar rájön, hogy idefenn sincs egyedül. Sőt. Miután megettünk mindent, a témába vágó szórakozás után néztem. Azért egy valami a mai napig lenyűgöz a repülőn. A naplemente. Később a gibraltári szoros nagy érdeklődést keltett, csoda, hogy fel nem borult a gép. Mielőtt megérkeztünk volna Gran Canariára, megálltunk Agadirban, Marokkóban, hogy felvegyünk magyarokat, akik hazafelé tartottak Budapestre. Utas cseréltünk, tankoltunk, és mentünk is tovább. A maradék időt zenehallgatással töltöttem, még nem szálltunk a célállomáson. Enyhe turbulenciába szálltunk le, a kevésbé edzettek úgy sikoltottak fel néha, mint a hullámvasúton. De ezért nem tudom hibáztatni őket, a zuhanás érzése a gyomorban a legrosszabb repülés közben. Leszállás után a gép egy halomban hevert, úgyhogy elhagytuk, és egy homogéninkért mentünk. Miután kiadták az összes piros bőröndöt, a mieink is megérkeztek. 1, 2 és 3. Mindegyik megvolt, irány a busz. Lassan el is indultunk a szállodánk, a Melia Tamarindos felé. Megérkezve egy kihalt, ám annál impozánsabb bubi fogadott minket. A recepción átadták a szobákat, közben valamiért rendőrt hívtak, és érdekességként megjegyezném, hogy a spanyol recepciósnak nem okozott nehézséget kimondani a nevemet. Most először volt külön szobám, így eléggé tudtam örülni neki. Na, nézzük a szobámat. Villany. Hopp. Szép fürdőszoba. Szép nagy ágy. Szellőztetés van. Itt a vacsi. Már is vendégem van. Szervusztok. Telefon. Jó, tévé. Nézzük mi a vacsi. Hopp. Egy rakáshús. És a kilátás pedig... mint Las Vegasba, csak 28 emelettel lejjebb. A hálórész, a fürdő és a WC is eléggé szépen fel volt szerelve. No, 10 órával az indulás után meg is érkeztünk, itt vagyok a szobámban. Tudni kell, hogy ez egy 5 csillagos szálloda elvileg, és meg kell hagyni, hogy értenek a tálaláshoz, tehát látványilag, elrendezésileg, a szobának a tálalása is, ahogy bejön az ember, hogy minden villany fel van kapcsolva, ahogy bedugja a kártyát, tulajdonképpen elétárul a szoba teljes pompájában, tehát ez nagyon jó.
és a fürdőszoba az is makulátlanra volt takarítva, meg hát itt van a vacsora előttem. Itt várja a megfáradt vándort, tehát ez mind dicséretes, és kíváncsi leszek egyébként, hogy tartják is ezt a színvonalat, vagy nem, mert néztünk review-kat, de az internet szerint ez inkább olyan 3 csillagnak felel meg a gyakorlatban, hát lássuk. Na, az egyébként szép és jó, hogy itt van a friss finom vacsi, csak hogyha nincs mit inni hozzá, akkor ugye keveset ér, úgyhogy keressünk vizet. Azt mondták, hogy van a folyosón. Halló, víz, merre vagy? Vizecske. Várjunk csak, mi volt ez? Ebből lehet inni. Szervusz, anyám. Találtál vizet? Nem. Szerintem nincs is a folyosón. Szerintem itt van. Ó, de hát ez van guéra. Miután szereztem italt is, neki láttam a vacsorának. Na, most, hogy itóka is van, akkor vagyunk. Szóval ez érdekes volt ez az út, mert a indulás előtt, tehát 3 nappal ezelőtt tudták meg anyuék, hogy leszállunk ugye Agadírban is. Én pedig ma tudtam meg, utazásunk napján, úgyhogy így végül is nem 4 órát utaztunk, vagy 5-öt, nem is tudom már melyik volt az eredeti időtartam, szóval nem 4 órát utaztunk, hanem hát mondhatjuk, hogy végül is 9 órát kb. Tehát úgy mindennel együtt. És akkor még 1 órát rászámoltam a reptéri bóckodásra, meg itt a recepción, amíg vártunk, mert úgy hallottuk, hogy a recepciós a rendőrt hív valamiért, de egyikünk spanyolja sem annyira jó, hogy érthettük volna, hogy miért. Illetve nem tudom már, hogy kezdtem ezt a mondatot. Gondolom egy kicsit kifárasztott ez a maratoni utazás. De most jól fog esni ez a vacsora, mert valóban éhes vagyok. Hú, ez nagyon extrém piros. Ez a valami. Próbáljuk ki. Elvileg az lesz a koncepció, hogy reggelit és vacsorát kapunk, ebédre improvizálunk. Nagyon finom. Nem fog tudni így beszélni. Hamar feladtam, túl finom volt a szalámi. Na, mára ennyi. Holnap folytatjuk.